push-vétot, és a mai videóban meg fogom mutatni, hogy kell egy ilyen nyuszit építeni. Szóval, igen. Szóval, az első lépés, hogy ide mész a stuffba, és a shape-re nyomsz rá erre. Plane shapes, és tekersz, ameddig meg nem látod az első gömböt, az első 10 forintosat. Ezt lekicsinyíted, amekkorára te szeretnéd őszintén. Bármekkora nyuszit lehet csinálni. Én most szerintem egy picit fogok csinálni. Beragadt megint a képernyőm. Jaj, de jó. Szóval, igen. Bármilyen színű nyuszit lehet persze csinálni. Én most fehéret fogok még egyet. Picit belerakod így a gömböt a földbe, hogy ne lebegjen. Aztán következő lépés, hogy klónolod, és kikapcsolod a izét, és lekicsinyíted. Ez lesz a feje. Felhozod, feje. Na, végre visszaállt. Szóval igen. És felhozod. Amekkorára szeretnéd a fejét. Így. Jaj, a gömböt picit túlságosan lehoztam. Így. Kész a nyuszi teste. Na, most a lábához először is elmegyünk a Simple Shape-be, az elsőbe, és diszket keresünk. Na, ezt akár izével, fallal is meg lehet csinálni, ahogy én csinálom, vagy ha nincsen közel falatok, akkor beírhatátok azt, hogy barrier. Jaj, atyám, de rosszul írtam. Így. Benyomjátok ezt, és akkor így is meg lehet csinálni, hogy erre rájökjátok, elviszitek, és akkor úgy. Én faltal szeretem csinálni, mert úgy könnyebb. Szóval ide hozzátok. És lekicsinyítitek. Én ekkora fogom. Na, ezt aztán felhozod, és ide rakod. Beszínezed a nyuszi test bőrszínére, vagy hát szőrszínére. És igen, ha akarjátok, egy picit lekicsinyíthetitek, ha nektek túl nagy. Nekem nagyjából jó szerintem így. Klónoljátok, és úgy ide hozzátok a másik oldalra. Az első 2 láb megvan. Na, most ezt klónolni fogjátok újra, de lekicsinyítitek, és beszínezitek bármilyen rózsaszínre, ti is keverhettek ki egyet. Én ezt fogom használni, mert ez a leggyorsabb. Még egy picit lekicsinyítem. Így ide hozzátok. És így aztán ezt is klónoljátok. És ide rakjátok. Kész a nyuszi lába. A keze az talán lehet, hogy a legkönnyebb része. Talán a legnehezebb igazából, mert nagyon sokat kell állítgatni. Ide jöttek az Advanced Rotationhez, és ezzel a kékkel arrébb rakjátok. Így. Ilyen izében kell, hogy legyen. Így kell, hogy kinézzen. A lényeg, hogy így legyen valahogy a keze. Így. És azt a másik oldalon is meg kell csináljátok. Ha már sokat építettél, ez könnyebb, de ha először használod ezt a funkciót, akkor nem a legeslegnehezebb, de nem is annyira könnyű. Ez készen van a keze. Ezt szeretek first person módba menni, a személyhez.
Na, fogod ezt, a lábad az a legkisebb, ugye ezt bármelyiket foghatod, és klónolod, lekicsinyíted, és felhozod. És beviszed a szemébe, vagy hát a fejébe. Ugye ez lesz a szemét, nem tudod a szemébe bevinni. Lekicsinyíted, és kihozod. Így. Még egy picit le kell kicsinyítenem, mert még mindig túl nagy. És így. Másikat is ugyanígy megcsinálod, olyan. Ha a szeme kilóg a fejéből, akkor ugyanúgy ezzel meg lehet csinálni így. És aztán meg ügyesen ráegyengetni. De igazából így is jó. Ha kilóg a fejéből. Hogyha picit így belóg. Leszínezzük feketére. Klónoljuk, lekicsinyítjük. Fehérré rakjuk, kiemeljük. És kész is a szemgolyója. Csak klónolod, és átviszed a másik oldalra. Így, nagyon cukinyuszi. Szájához megfogod ezt, a fekete szemét, klónolod, kihozod, valahogy ide rakod, akár ide is rakhatod, és akkor olyan kis fugi lesz, de akár ide fentre is valahogy így, lekicsinyíted, kihozod, és ez a kis szeme, ez kis óra lesz. Na, ebbe írod a keresőbe, hogy rope, és a short rope-ot fogod választani. Na, ezt úgy fogjuk megcsinálni, advanced rotation, és olyan. Így, nem ezzel, hanem ezzel a pirossal, így felhozzuk, és a piros lesz felül. Aztán meg lekicsinyítjük, és advanced rotationnál pedig kihozzuk. Ezt persze még lehet kicsinyíteni, ha kicsinyítést csinálsz, mint én, vagy lehet, hogy egyszerűen csak túl nagy lett tényleg a szája. Ez nekem még mindig nagyon nagy. Jaj, anyám. És default-tal pedig lekicsinyíted. És így ide rakod. Nekem még több kicsinyítés kell, mert hát nem a legjobban csináltam meg. De így. És X-ray-jel pedig a száját feketét ki tudod szívezni. Így. Na, a füléhez úgy lesz, hogy bejössz a Shapes-be, Plane Shapes, tekersz, és a utolsót nyomod meg. Lekicsinyíted, beszínezed fehérre, és kihozod. Így. És ezt újra megcsinálod. Olyan. Azzal az izével ott ne foglalkozzatok. Az ott nem tudom micsoda. Maradjál itt. Így. Jó van. Na, akkor megint, jaj. Klónolod.
és vissza, száll. Jó, tehát klónolod, lekicsiníted, beszínezed rózsaszínre, vissza, X-ray, akkor újra csináljuk, mert elvesztettem ügyesen, Jaj, tehát klónoljuk, beszínezzük rózsaszínre, fogjuk a forgatást, és elforgatjuk. És persze le kell kicsinyíteni, mert ez most nagyon nagy. Felhozzuk, kivisszük, és ez kész. Aztán klónoljuk, bevisszük ebbe a fülbe, ide rakjuk, és ki a füle is. Remélem tetszett ez a videó, és segíteni fog ez a kis cuki nyuszika. Sziasztok!